Elnézést kérek, csak technikai problémák merültek fölfelé. Oké. Ugye, kávéron átszállt. Bocsi. Mintha bennünket látni. Bennünket. És nem vesz észre. Integelek neki, mint egy retardát. Benedek! Szia! Videó. Jó. Elnézést kérek a technikai difficultizért. Hallottátok? Troll. Ez úgy néz ki, mintha ízért látnám magam előtt. Stadionokat. Statik! Most megkérdezünk egy random. Egy nagyon random. Szia! Micsoda? Nem, videót csinálok. Videózok. Én videózok, én kommentem. Igen? Lenne fényképezőgépen, hogy ezt tudom, akkor videózok, hogy fényképen. Én orvosvájban videózok most. Én fényképet nem csinálok. Én videóban fogom megerősíteni ezt az egész. De jól néz ki. Úgyhogy, na. Viszont szia! Oké, szerintem akkor most keresünk egy milyen tisztelt itt dolgozó emberkét, és kérdezősködünk, hogy ugye az eddigi látott, azt az urat megkérdezem, az úr az nekem nagyon-nagyon szimpatikus, borzasztó szimpatikus úriember, én őt megkérdezem, és megvárjuk a vigát. Ez tök jó. Szép napot! Lehet egy videót készíteni önnel? Esetleg? Rólam? Milyen legyen? Ezt is csak kérdéseket szeretnék föltenni. Nyilatkozni sajnos nem tudom. Nem, csak azt szeretném megkérdezni, hogy melyik a kedvenc metroállomása esetleg ugye a 4-es metrónak a vonalán? Egyelőre csak ezt láttam. Igen? Hát ma kezdtünk. Na, hát ez nagyon jó, Nekem csak ilyen kérdéseim vannak, hogy kell... Csak még ezt láttam, még nincs a számszagás alapom, majd most, amikor végzek fél hétkor, akkor utána... Akkor majd végig. Igen. Hát én most azt csinálom, ugye végig megyek ugye az összes megállón, és ugye kommentát készítek, hogy néz ki, meg hogy tetszik-e, vagy nem tetszik-e, de én csak ilyen kérdést teszek, hogy kinek mi a kedvence. Úgyhogy még nem tudom megmondani. Nem baj. Azt mondják, hogy nagyon szép a Gergely változat. Eddig még mindenki dicsérte. Egyébként igen. Nekem az egyik kedvencem. A másik kedvencem pedig a Móri Gmond Kötér, mert onnan jövök. De ugye tele a színes kockákkal. Színes kocka teljesen levelünk. Meg ugye a fővámtér, amit én már csak pókember kalitkájának hívok. Illetve rétes. Nem sokára egy óra múlva már én is látni fogom őket. Sőt, érdemes megnézni. Úgyhogy köszönöm szépen ezt az apuska válaszadást. Nekem csak ennyi kérdésem van. Semmi bizalmas nincs mit. Na! Viszont... Azt is van egy hölgy, akitől megkérdezhetném, hogy melyik a kedvenc metroállomása a 4-es metró vonalán. Eddig nekem ez a favorit. Ez olyan, mintha víz lenne. Elnézést! Lehet egy kérdésem? Azt szeretném megkérdezni, hogy kinek melyik volt a kedvenc metroállomása így a 4-es vonalán esetleg? De tényleg? Komolyan kérdezem. Érdemes megnézni a többit is. Úgyhogy...
Ó, szegénykéim! Ó, szegénykéim! Nem baj, nem baj! Sokan mondták, hogy a Gellértél az állítólag nagyon szép. Hát én megnéztem, és tényleg szép. Tényleg romantikus. Biztos. Vagy amikor mennek hazafelé menetbe. Köszönöm! Viszát! Na hát igen. Akkor megkérdezünk egy olyan utastársat, aki éppen áldogál, és megnézni, meg ilyen, már majdnem az összes időt látta. Bocsi, lehet egy kérdésem? Azt szeretném megkérdezni, neked melyik volt a kedvenc megállóhelyed a 4-es vonalán? Bikáspark, és a Bikáspark az hogy néz ki? Szép, nem szép? Szép? Igen, igen, veszem a videót, mert én kommentárt fűzök az egészhez. Nyugi, nyugi. Én a Bikásparkban lakom, hogy nekem az Nekem meg ugye a Rákóczi tér van közelebb, meg a második János Pál, meg a keleti perce. még nem láttam. Sokan is nézik ugye a Szent Gellért teret, az nagyon jól sikerült. A mozaikos és a mini vízeséses. Viszont én azt mondom, hogy a Móri az nagyon jól néz ki. Színes kövek oldalt, tök jól néz ki. Majd megnézem. Jól, most. Köszi, hali. Na, megkérdeztünk egy utastársat, 2 megállót látott. Ugye, ez, meg a Bikásparkot. Bocsi, azt szeretném megkérdezni, hogy végig láttátok a metrót? A keletitől? Én a keletitől eddig jöttem eddig. Igen? És láttad, hogy nézett ki a metró? Mármint nem a metró megálló, bocsánat. Jó, keleti? Keletinél, meg egyéb, és melyik a kedvenced? Én a keletit láttam legtöbbképpen, ott azt, hogy itt a labirintus, hogy meg lesz csinálva, hogy részét Én már csak úgy hívom, hogy pókember kalisztája, szóval. Mert tényleg, hogyha fölnézel, akkor úgy néz ki, mint a pókember ott lett volna. Úgyhogy, köszi szépen! Na, mindenki meg is csinál videót, és én most kell a halmámat megzabbantani. Jé! Megint van itt valaki. Ja, irány fölfelé menetbe. Itt meg a 2 izé között van ugye a... Úgy megnézzük. Nézzétek ezt az üveget, olyan nem lenne törve. Na, kapcsolódj innen. Igen, olyan, mint az van törve. Pedig nincs betörve, ez direkt ilyen üvegből van. Nem cukorhobbizkodom. Új, Budapest van. Egy darab jutó! Szia, jutókám! Már itt is nem közül. Hát figyelj! Én most ezt a videót készítek, hogy néz ki a metró. Igen. Úgyhogy Most így... Te megnézted? Én Kelenföldön kezdtem. Igen, és mi volt? Ja, hát... Tömeg. Tömeg, és hogy tetszett a metró? Mármint a metró megálló. Hát onnan volt tömeg, aztán egyszer csak így fogták és megrohamozták, futottak le. Akkor te ott Mondták a voltál. rendőrök, mondták, hogy riadó, aztán futás. Úristen, akkor nagyon sokan lehettek. Nagyon sokan voltak. Nagyon sokan? Nagyon sokan? Igen. És te mennyi megállót láttál le? Az összeset. És? Melyik volt a kedvenced? Talán a Calvin téri. A Calvin? Annak van olyan szövevényes átjárások. Az jó, az jó. Calvin meg a keleti. A keleti? Na, Keleti én meg onnan érdekes. kezdtem. Én meg onnan kezdtem a keletitől. Én megyek Kelenföld felé. Elnézést. Jó. Csak almát teszem közbe. LMP-s almát. Pakják. És most is megnézzük.
onnan jövök vissza, aztán megyek a következő megálló felé. És egyébként ez is egy tök jó megoldás. Amúgy ez nagyon. Nagyon-nagyon tök jó megoldás. Szerintem itten kérdezősködni fogok. Okay. Nagyon jó néz. Szóval lehet itt mindent venni. Bélettől kezdve Budapest kártyának minden. Na. Megyek itt kérdezősködni, aztán megyek fölfelé, aztán megyek vissza. Köszönöm, hogy válaszoltál a kérdésemre. Ja. Nyugodtan bele lehet állni a képbe. Nem, úgyis kérdést fogok föltenni, szóval ilyen kérdéseket fogok föltenni. Mert ugye én csinálok egy videót, saját magam, handmade, hogy ugye hogy néznek ki ugye megállók. És ugye mindenhol láttam ezt a tök jó kis... Igen? Na látom, hogy lehet venni Budapest kártyától kezdve minden. Most ezt közelebből megnézzük. És ugye különböző nyelveken is ott van, ugye van magyarul, angolul, majd lesz. Akkor gondolom, akkor eléggé legalább havonta frissítik ugye vagy naponta. Hát jelenleg még nem hiszem. Hát naponta frissítik biztosan, mert ugye a dátumot azt odaírják. Tehát még ilyenek, ugye még a segítséget sem lehet igénybe venni. Nyelvek nincsenek, de ezen dolgoznak. Ugye a szokásos, ugye lehet vonaljegyet venni, ugye a 10 darabos, a metrószakasz, ugye a 24 órás, a havi bérlet, a Budapest bérlet. Egyéb bérletek egyébként, és akkor itt minden. Hétbérletek is van. Környéki bérlet minden van. Budapest bérlet is van. Ugye, és ugye a fizetés, ugye, hogy... Igen, megmutatjuk egyet? Aha. Jó, akkor majd vegyünk vegyünk, mert ez egyszerű, egy bérletet, egy hova, Budakeszire, teljes áru, itt lehet választani a dátumot, ugye, április, vagy akkor 9-e, jóváhagyás, akkor itt ki kell választani, ugye, hogy milyen bérlettel veszik ebbe a kedvezményt, bele kell írni a számát, teljesen mindegy, hát nem teljesen mindegy, ugye a számot, jóváhagyás, fizetés, áfát számlával, vagy anélkül, ha áfát számlát igényelnek, akkor regisztrálni kell, kapnak egy lapot, azon lesz egy QR kód, és azt majd ide be kell tenni. Aha, szóval ez a QR kódos megoldás, ugye? És ugye van ugye a sima, ugye bankkártyás, meg ugye az érmés. Igen. És most itt ki lehet választani egyébként, hogy készpénz vagy bankkártya, jelenleg bankkártyában nem lehet, de készpénzben lehet, jön egy ilyen. Aha, és ugye lehet bankjegyet is használni, ugye a régivel nekem az volt a problémám, hogy ugye állandóan bedöglött. Igen, de most ezzel ilyen probléma nem lehet. Ha mégis van, akkor fel kell hívni a telefonszámot, és akkor rögtön jönnek és segíteni. De jó, ez tök jó. De ugye, ahogy most látom, ugye a vakoknak is ugye, kis előny ugye a beírással, úgyhogy csak kár, hogy ide nem dobtak. Nem baj, ez fontosabb, mivel hogyha a legtöbb vak, ugye, és látássérült ugye pénzzel fizet, ugye bankkártyával vagy készpénzzel, gyalma. Úgyhogy, és esetleg te már láttad a többi megállót? Nem, én még csak itt kezdtem, ugye 12-kor nyitottam az egész dolog, és betettem 2 lépést, és azóta itt vagyok. Aha! Ez jó, figyelj, amikor lesz rá időd, szerintem amikor mész hazafelé menetbe, akkor én eddig láttam, ugye az eddigi megállókat. Szóval én láttam az eddigi megállókat, és én azt mondom, hogy eddig ugye a Szent Gellér tér volt a kedvencem, ugye a kis mini vízeséssel. Igen, 2 oldalon van ugye ilyen kis mini vízesés, és nagyon jól néz ki. Meg ez is nagyon jól néz ki, mert olyan, mintha be lenne törve az üveg, de nincs. De tök jó dizájnos. Meg ugye a keleti pályaudvar. Azt már mióta már ott vártam, hogy na, gyerünk már, go. Igen. És ugye vannak ugye most ugye új járatok lesznek, és ugye egy pár ugye meg is szűnik. Neked nem tudok pontosan mondani, mert erről nem kaptam tájékoztatást, de szerintem ez mindenki ott szokni, és azért annyira nagy változások nincsenek. Ahova eddig el lehetett jutni, most is el lehet jutni. Csak annyit fognak csinálni, én ezt már így tudom,
Én ezt már így tudom, mert ugye tapasztaltam, ugye olvastam ugye a izéket, információkat, hogy ugye amit meg fognak szüntetni, ugye ez a 100 héte, a 7E, abból 107-es lesz. Abból 107-es. Nekem az technikailag megszűnésnek jelent, mert 107-es lesz helyette. Mi az már? Hirtelen akartam mondani. Úgyhogy, meg ugye ami lesz ugye a 86 az most ugye ki fog menni ugye szépen a izéig. Hova is megy ki? Újbuda Függetlenségi Parkig, és ugye Bogdáni út, ugye a másik végállomás. De amin röhögtem, és nagyon vicces, 133-es és a 233-as végre megint meghosszabbították, most már nem, az addig a Bosnyák tértől indult, mint 233-e és 133-e. Most, hogy ugye a sima 33-as ugye megszűnik, meg a 233-as is, ugye az annyit jelent, hogy ugye átveszik ugye a helyüket az a két busz, és kb. Közben azért veszem, és kb. Ugye kimegy ugye Nyírpalotáig, aminek örülök. Ugye egyik plázától a másik. Én már csak így hívom, úgyhogy köszönöm szépen, hogy ez információkat, na én megyek fölfelé, hát ha van valami érdekes, azt rájövök vissza. Na jól van, köszi, hello! Hello! Na, nem irányba menjek ki. Azt már, mondnak után, bejön, ha? Tényleg, nála, tényleg, gyere, nyolc, ita, azzal, gyere, push, arra. Kijutottunk a 4-eshez. Nyom. Mindjárt elpusztítom az almámat. 17 óra 58 van. Allé bevásárlóközpont. Vásárcsarnok. És azt a másik. És arra is ki lehet menni. Sőt, még arra is ki lehet menni. Na akkor, visszafelé. Egy random őr, elnézést kérünk. Utoljára végignézzük. Mehetünk is. Milyen szépen furuljázik a jövő, jaj, de szeretem. Na. Egy perc, még jön a kelemföldi pályaudvarról. Akkor irány lefelé! De takarodj innen el, köszönöm. Ja, elnézést kérek, a technikai difficulties-et ismételtem. Na most kipróbáljuk a liftet, gyerekek. Lift, gyere ide. Come over here, lift, facska. Egy darab lift. Na, akkor -1, -1 kell. Viszlát! És most ezt nézzük így végig, mivel hogy itt fog kinyílni ez a kis ott ajtó. És megérkezett a miről beszélek én? You don't say. Nincs ki ajtó, köszönöm szépen. 6 óra. Már 2 teljes órája van. Vagy 6. És megnézzük a másik oldalt. Vesz másik oldalt. Wow! Úristen, fotóznak! Help! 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 Azt hiszem, kommandózni kell. Megvan.
Amit imádok, az kommandozás felső fokon. Jó? Na. Talán fölfelé van még kereken 2 perc, még itt megérkezik. Thank you. Ó, ez tök jó. Tök jó. Nekem is tetszik. Eddig az összes megállót láttam már? Nem. Melyik volt a kedvenc megálló? Még egyelőre ez? Hát végül is már akinek. További szép napot! Na, ugye bemutat, ez volt ugye az új Buda központ, és már csak 2 megálló van hátra. Tök jó. Biztonsági sávot. Lesifotózás felső fokon. És meg volt a lesifotó. Ez is tök jól néz ki. Bocsi, lehet egy kérdésem? Ti az összes megállót láttátok már? Most látod a Akkor gondolom most ez a kedvenced. Ez a megálló. Hát figyelj, érdemes megnézni a többit is. Úgyhogy én az összeset láttam eddig. Úgyhogy please turn back from the platform 8. Thank you. Na, ilyen üveget se látni minden nap, gyerekek. Random videózó emberke. Hello! Hello! Lehet egy kérdésem? Azt szeretném megkérdezni, te az összes megállót láttad már? És melyik a kedvenced? Az igen, az nekem is nagyon befigyelt. Láttam, te is nagyba fotózkodsz. Szóval jó pillanatot elkapni. Hát én kommentározok orba meg szájba. Nem tudom abba hagyni, szóval elindultam a keletitől, és így kb. Ez azt a rohadt. De nekem... igen. Nekem a fővámtér az még nagyon befigyelt. A fővámtér... Én is azt csinálom, mert én meg ugye a Rákóczi téren szálltam föl, és ugye kb. Az tényleg úgy nézett ki, hogy ez a vag jól néz ki. Én is ezt mondom, viszont a fővámtérben nekem az volt a vicces, hogy egyszerre úgy nézett ki, mintha pókember hálója lenne fölöttünk, és egyszerre úgy nézett ki, hogy jött fölfelé így a lépcsőnél, az meg úgy nézett ki, mintha mondjuk egy rétesben lennél, egy rácsos rétesben lettél volna. Nekem igen, nekem úgy jött le az egész. Meg hogy nekem ez az egész tetszik, szóval így fönt úgy néz ki, mintha a víz lenne fölöttünk, az közben nem. Ugye buboréküveg. A buboréküveg. Bemutatjuk a buboréküveget. És ugye, és ahogy látod, hogy el vannak rejtve benne ugye a levelek, kövek, mi van még itten? Fajok, egyebek, minden van itten. Na, köszönöm szépen, még egy utolsó kép, így Nyugi, nem kerül fel Facebookra. Igaz, Facebookra kerül fel a videó, de nem jelölök bele senkit. Úgyse ismerek senkit, úgyhogy... Na vajon jössz? Nem jössz? Valaki van a biztonsági sáv. Szerintem a másik oldal lesz. Kövi. Mi a kövi? A kövi. Hoppá! Segítsek esetleg egy fotó erején? Megoldjátok? Az jó! Hajrá! A következő megálló felé!
a mélyen tisztelt Bikás Park. Hoppá, excuse me. Bikás Park. Lehet, hogy legtöbbször ugye az ujjamat lehet csak látni. Állj. És megjött a metró. Kommentálás felsőfokon nem bírom ki. Hát én videót készítek minden egyes megállóról. Már csak 2 van hátra. Eddig mindenki megállót láttátok? Nem, csak most jöttetek le? Várj, akkor interjúvolok. Nyugi, nem olyan nem. Móricz, Szent-Gellért van, Újbuda központ, Fővámtér. Móricz? Móricz vagy Fővám? Fővám? Na és azt igen? Ó, én arra megyek pont. Én pont arra fog... Igen? A Fővámtér az úgy néz ki, mint a Pókember lenne. Szerint, Pókember ott jár volna. Igen? Ezt most ugye te is. Nyugodtan! Ettünk vagy itt. Na, jön a metró. Jön a metró, tényleg. Hát akkor meg jó van. Köszönöm szépen! Köszi szépen, köszi szépen! Sziasztok, hello! És ismét a villogó jelző lámpa azt mondja, hogy itt a metró. Hello, metró. Biztos metró. That freaking metró. Na hát akkor szálljunk fel. Sok ember fölszáll. Most mi egyre kevesebb menni. Diplomatikus. Na, akkor hátra. Nézze! Biztonsági sávot. Köszönjük! Következő megálló a Bikás Park. Mi köze van a Bárfai utcához? Yep. A Bikás Park következik. Valaki? What? Valaki bújja? Szép. Nagyon szép. Nagyon jó. Mindegy, nem nagyon jó. Ugye következő megálló a Bikás Park, ahogy mondta a fiatal úr. Az uraság, és nekem előre kéne tolakodnom. Nagyon szép vagyok. És eléggé hosszú ez az útvonal a Bikás Park felé. Jaj, most fog megállni. Jesus Christ. Következő megálló a Bikás Park. Bikás Park. És mindenki leszáll a Bikás Parknál. Ez jó. Ez egy jó jel. Ez tetszik. Hoppá! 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 Bocsánat! Wow! Eddig a leghaszántosabb megálló, amit valaha láttam. Hoppá! Jól néz ki. És aztán lesz ez hoppá! Ó! Ez rohadt jól néz ki. Mi minden van itt? Bemutatjuk a Bikás Parkot. This is the Bikás Park. Ez a Bikás Park. Ezt a mai nap már 66-adjára hallom. És mindjárt ott vagyunk a Kelenföldön. Hamar, jaj, kis dede, dede, kicsim, dede. Hopika, befelé.
Ó. De hát kupola. Egy gyönyörű. Helyebb jövök egyel. Itt legalább a fiatalon is kellett tud jönni. Túros tata! Ez nagyon süti. Semmi baj! Nyugodt szívvel! Vigyázol! Hangzom! Hoppá, elnézést, hoppá, elnézést! Eddig az összes megállót láttátok? Helyes, csak így talán. És igen, első részleg. Menjünk vissza? Látom, nem ártana. Peron 1. Jesus Christ, mennyien vagytok. Maradok inkább a kedvenc mászkálós megoldásomnál. Bemutatjuk a Vikás parkot. Életemben először voltam itt. Vikás parknál. Irányni fölfelé. Emberi lábak. Jó, de fájnak már a csülkeim. Na. Vakattaze. Most már tudom, hogy hol vagyok. This is egy freaking big kupola, ahol ugyancsak be tudunk menni. Be is megyünk. This is a very... Aztán mekkora ez a park? Óriási. Miket nem hagynak itt az emberek néha. Döner kebab a sanyám kénye picsája. Na. Akkor irányhorány előre. Valaki már füven mászkál, valaki már természetet véd. Jaj, de jó. Ide föl lehetne mászni. Akkor ilyen lenne. A kupola. De jól néz ki. Totál romantikus. Elnézést! Egy időt tudna nekem mondani esetleg? Milyen jó, hogy kéznél van a telefon. 18 óra 14. Fantasztikus, van még egy kis időm. Köszönöm. Ja. Kövi. Magát 7. Így van. Amik lesznek, meg amik nem lesznek. Rendőrbácsik. Bácsi rendőrök. Hát ez tök jó. És most vissza használunk. Bocsánat, csak kommentálok, mert videót csinálok. Na, ki merre megy? Ki merre lefelé? Egyfele. Hát csak... Jaj, de kis édes! Kis cukorpalacka. Na, ki akar még felszállni? Na. És én indultunk lefelé. Akkor még ez is megteszi.
Én nem, én megyek tovább. Na, irány ismételten lefelé menetbe. Elnézést. Egy időt tudna nekem mondani esetleg? Fantasztikusan szörnyű, köszönöm szépen. Na, akkor irány lefelé. Ez melyik irány? Irányba fel lesz. Még csipog is. Csipogó. Ez nekem veszettül tetszik. Hoppá. Bocsi, az összes megállót láttad már? Na, akkor most én meginterjúvolak téged gyors ütemben. Nyugi, személyes. Na, neked melyik volt a kedvenc megállód? Az úgy néz ki, mint a pókember lett volna ott. Igen, szóval eléggé nagy, de ez sem néz ki rosszul, megmondom őszintén. Ez nappal lesz nagyon szép, voltam már nappal is. Igen? Azt meg fogom nézni mindenképpen holnap. Külön azért fogok idejönni. Gyönyörű, hogy lesünk a nap. Viszont ez Kelenföld, király. Megint sokan vagytok. Holy shit. Következő megállósítben utolsó. Kelenföld? Kelenföld, pályaudvar. Kelenföld, vasútállomás. És ott egy pókember. Egy mini pókember. Júj. Hoppá. Kelenföld vasútállomás, végállomás következik. The next station is Kelenföld vasútállomás, where this train 10 minutes. change here Yeah. for railway. Oh, that's her. És megérkeztünk. Déli Máté. Tehát freaking pályaudvar. Kelenföld vasútállomás, Végállomás. Kérjük kedves utasainkat, szíves tegyenek elhagyni a vonatot, és erről figyelmeztessék utastársaikat is. Viszontlátásra! Cső! Kelenföld vasútállomás. This train terminates here. Please leave the train upon arrival. Goodbye! Na, megérkeztünk ugye a legutolsó állomásra, amit úgy hívnak, hogy Kelenföld vasútállomás. Elindulhatok fölfelé Örmező felé, illetve az Eteletért felé. Na, melyik irányba induljak? Hát persze kimehetsz holnap után bejöhetsz, már a Tenegére ugatsz az egére, most erre megyek. Na. Eléggé egyszerűnek néz ki maga ugye a izé. Hát én videózok, és kommentárt is készített hozzá. Édes Istenem! Gyerekek! És elbújik a izé mögött. Majd miután, bocsi, miután fényképezkedtetek, lehet majd egy kérdésem? Azt szeretném megkérdezni, melyik volt a kedvenc megállótotok? Melyik megálló tetszett nektek a legjobban? Ed. Móricz. Oké, érdemes megnézni a többit is. Köszi! Self-interview.
Na, megvártam, amíg elment a tömeg. Közben ott van egy közterületes, meg egy nem kerületi rendészetes. Excuse me, can you tell me what time is it right now? What time is it? Yeah. Oh, don't be hurry, don't hurry. Oh, thank you so much. Did you see all of the metro stations? Yes, of course, every... And what was your favorite? Our favorite was Kelenföldi Pályaudvar. Kelenföldi? Yeah, the last one. So there was Sergenet. Ah, everybody loves that. The colors, you know. Yes. Beautiful. I loved the mini fountain. The name of the yes, with the little fishes. Yeah, yes. My name is Fanny. Hi. Fanny and Carlito. Carlito. This sounds really nice. Hi. Fruzina. Szia, Fruzi. She's Hungarian. I'm Hungarian also. Oh, igen, So, yeah. magyarul akkor. Akkor beszéljünk magyarul. Neked is. Ali. So, na, neked ugyané. Na. Kelenföldi fú. This is Kelenföldi fú. Elég egyszerűnek tűnik, de mindjárt elmegy a hangom, Geszi. És nézzük csak. Ohó, itt több minden van. Ez a többi minden. Very pretty. Örmözői ügyfélcentrum 6. Ja, akkor induljunk általé. És mi van itt, kérem szépen? Érintőpult. Javaslat, ezek. Már bekrepett. Ó, hoppá, térkép. Kicsit lassú. Sose baj. Herceg halom. Aha. De jó. Te csak itt voltál, vagy az összes megállót láttad? Én csak munkával az a szerepet. Ja, mert... Ja, nincs már erőre ott, hogy megnézd végig a 4-es metrót. Végül is van benne valami. Én végignéztem. Úgyhogy... És kommentárt is készítettem, és most már lassan már a hangom kezd elmenni. Sem! Na jó, akkor jó utat neked! Üdvözöljük Kelenföldön! Ne üdvözölj engem Kelenföldön, köszönöm! Skót! Where do I get the train? Where will I get the train? Yeah. Tell me on that. I can accompany you if you like to. Right. Trying to get to Southern Butler. Ah, Sasalambatta. There is an information panel that you can check out. Where is the oh, there is also like Either bus or train. train. When I came in by bus. Ah, Yellow bus. Yellow bus. Volan bus. Yeah. Let me see. So many different ways, I now don't know how to get out. No problem. We can get there. Yes. Sorry? Would you help me? Yes, of course. For you? No, thank you.
It's fine, it's fine. Come along. Come along, I will show you the train station where it is. Train or bus? Train, the bus, everything is in one place. So, okay, we're going upstairs, by the way. There or there, it really doesn't matter. So, yes, we're going upstairs here. Don't you worry, I know where is what. Well, coming down is okay, Yep. I know. Oh yeah, it's everything is new for you. Yeah. It's really new. Oh, no problem with that. Everything is just fine. Okay. Well, we're going upstairs here. So, if I'm correct, we can see all of the station and such. Oh yes. Oh yes. Oh yes, we are going to the right way. At least. Oh my gosh. All the meanwhile, I'm going to take a picture. Yeah, I'm taking video, so, yeah. I don't recognize it. Yeah. You are recognizing right now? Goody. So, there is a train, there is a bus. Thank you very much. You're welcome. Oh, by the way, can I have a question? It sounds very stupid. Do you have some coins left in your pocket so I can buy something to drink? Coins I may have. Oh, No, this will be good. This will be good. Perfect. Oh, hi there. Oh, you have? Oh, goody. Thank you. What? Nossa. This is... Ja, már elmentem angolba. Szívesen nézéseteket kérem. Kelenföld, vasútállomás, felső részleg. És mit nem mondjak, egész jól néz ki a parkos rész. Na, megérkeztünk ugye a végállomásra, ugye ez a legutolsó. Ugye itt lehet felmenni a vonatokra, arra pedig a buszok vannak. I hope you enjoyed the sightseeing tour. Auf Wiedersehen, bon nuit, vagyis viszontlátásra. Remélem, tetszeni fog ez a videó. Elég sok embert megkérdeztem arról, hogy kinek mi volt a kedvenc megállója. Random fazon jön szembe, már is tűnt. Na. Na, örültem, hogy itt lehettem, örültem, hogy végignézhettem. Ez volt a mai napi beszámoló. A 4-es metróról. Ciao. Pajdiket jelentkezett, és már el is tűnik a Vajcenéken. Sziasztok!